halók. Akár te is tanulhatnál belőlük. Egy embernek volt 2 fia. A fiatalabb így szólt apjához: add ki az örökség rámeső részét. Kár az időt földművelésre vesztegetni. Egész éves kemény munka. De elég egyetlen nagy vihar. És vége. A jövő mindig az Úr kezében van. Én szeretném a saját kezembe venni. Ezt már elégszer hallottuk. Apám, szeretnék a városba költözni. A városban foglalkozhatnék hitelezéssel. 5-ször, 10-szer több jönne vissza, mint amennyit kölcsön adtam. Nem lenne ez az izzasztó szántás, vetés, gyomlálás, aratás. Az volna csak szép, ha úgy gazdagodhatnánk, hogy ne kelljen dolgoznunk. Nem baj, ha dolgozni kell. Csak ne kelljen ilyen sokat. És inkább ésszel. Aha, persze. Ha olyan okos vagy, miért nem csináltad még meg? Pénz kell hozzá. Nem, Jákob. Én nem akarok itt élni, falun. A városban akarok élni. Jákob, mindent megadok, amit tudok. De pénzem nincsen. Nekem földem van, és birkám, kecském, marhám. Egy napon a vagyonom fele a tiéd lesz. De akkor már késő lesz. A vagyonát úgy építi fel az ember, mint egy falat. Lassan, kőről kőre. Nekem vagyok kell, de most, amikor még fiatal vagyok és élvezni tudom. Ne is törődj vele, apám. Elvárnám, hogy add el a birtok felét, és add neki az árát. Hadd próbáljak szerencsét a városban. Még büszke leszel rá. Jákob, mikor vagyok már abba? Ha megkapom, amit kérek. Ó, hát jó. Tessék? Komolyan mondtad? Igen, Jákob, komolyan. Ó, köszönöm. Köszönöm, apám. Ez az örökséged. A tiéd, ahogy óhajtottad. Isten hozott. Ti vagytok a jövőm. Van sok pénzed, most. De a pénz sosem olyan sok, mint hisszük. Jegyezd fel, hogy mennyit költesz. Ha elköltesz, vagy befektetsz akár egyetlen aranyat is, azt rögtön írd fel. Ígérem, hogy így lesz. Engem ne félts, amikor hazajövök, gazdag leszek. Ég veletek! Apánk fél birtoka oda van. Ó, Uram, kérlek, add, hogy épségben térjen vissza. Kéne városias ruha. Gyere be! Majd én felruháznak, ó, de még hogy? Keletkezés ebből. Így. Ebből? Várj! Ez kevés ebből. Ó, de szépen kiemeli a szemed színét. Szavamra, ilyen csinos férfi még nem láttam. Elnézést! Árulsz cipőt? Cipő, az van itt néhány pár. Jaj, de különös, de úgy érted, szokatlan.
szép öltözik. Köszönöm. Nem, ez nem megy hozzá. Éppen Itt találszipő, termetesség. Ez tökéletes. Tetszik? Na. Remek. nagyon szép. Csak 3 arany. Neked ilyen olcsón adom. Bőven megér. Gyere, nézd meg, hogy mit hoz a jövő. Sok aranyat látok. Nagy vagyont látok. És nagyon hosszú, boldog életet. Tudtam, hogy ez vár. De tessék, itt egy arany. Vegyek narancsot? Nem. Inkább ezt. Nem, inkább ezt sem. Köszönöm, de elég lesz 2. Kérlek, segíts a nyomorulton. Nekem semmim sincs. Tessék, osszátok el. Mi baj, Anna? Segítség! Gyere, ugorj! Isten hozott a nagyvárosban. Fási vagyok. Ő meg a húgom Anna. Megmentettetek. Ez kellett volna nekik. Veszélyes dolog ennyi pénzzel járkálni. Most érkeztem a városba. Pénzkölcsönző leszek. Meggazdagszom belőle. Ez rengeteg pénz. Neked egy évig elég lesz. Fásid, nem szórakozhatsz a más pénzével. Be akarja fektetni. Ó,
Nem az egészen. Szeretnék szórakozni is. Ha azt akarod, hogy komolyan vegyenek, öltöz fel rendesen. De ezt most vettem. Mi a baj vele? Az, hogy egy kicsit tarka. Nagyon nem szép. Az a szerencse, Mi? hogy legalább azt a nevetséges cipőt ellopták. Sajnálom, nyertem. Jó hely, Az? tessék, még egy szó. Így kell élni. Így? Így úgy. A pénzre? Szép lány. Te vagy a legeslegjobb barátom, Jákob. Egy hónapja minden este áll a bál. Várj! Veszek egy csokorvirágot Annának. Megtarthatod. Sosem fogom elfeledni a nagy lelkűségedet, jó uram. Szabad! Ó! Jákob! Anna, hoztam neked valamit. Majd szedek virágot, ha arra vágyom, az apám kertjében. Én azt hittem, jóban vagyunk. Mikor megjelentél nálunk, akkor még voltak álmaid. Valóra is váltom mindent. Nem. Olyan vagy, mint a bátyám. Buta, könnyelmű. Minden pénzedet elherdálod. Rengeteg pénzem maradt még, nézd csak. A másik még tele van. Ó, Jákob. Majd ezt befektetem. Meglátod. Visszajövök. Jákob! Jákob! Merre jártál? Már mindenütt kerestelek. Most hagyj. Na, mi a baj? Minden oda van. Minden pénzem. Érted, amit mondok? Nincs több pénzem. Nincs. Hát nekem még biztosan találkozunk, Jákob.
itt vágy aranyért. De azt mondtad, sosem feleded el. Most látlak életemben először. Kérlek, 2 napja egy falatot sem ettem. Dolgoznék. Kérlek, uram, segíts rajtam! Nyomorék vagyok! Kérlek, segíts! Uram! Uram, kérlek, segíts rajta! Köszönöm. Nekem szánta! Adjuk ide! Nem bújjuk, hogy öljük meg! Kérlek. Te megijesztettél! Régóta éhezem. Kérlek. Adj valami munkát. Jó uram? Szívesen segítenék rajtad, fiam, de nem hallottál róla. Most éhínség van. Arra is alig futja, hogy az állataimnak enni adjak. Mostanság senki nem keres valami jól, csak a pénzt kölcsönszük. Ó, nagyon kérlek. Akármit elvállalok. Jaj, nézd, talán őrizhetnéd a disznókat. Takaríts utánuk, etesd meg őket, és akkor megeheted, ami ehetőt csak találsz. Ó, köszönöm, uram. Jákob, fiam, hát te élsz. Apám,
vétkeztem az ég ellen, és te ellened. Ezért nem vagyok méltó, hogy a fiam legyek. De kérlek, a béreseid közé fogadj be. Azt már nem. Azt nem, Jákob. Figyeljetek! Mindenki! Jákob hazatért! Hozzátok a legdrágább ruhát, és adjátok rá! Az ujjára húzzatok gyűrűt, a lábára sarut, vezessétek elő a hízvar borjút, és vágjátok le! Együnk és vigadjunk! És életre kelt, elveszett és megkerült. Mi történik itt? Miért van az és a tánc? Azért, mert megjött az öcsém. Jákob? És nagy vagyon gyűjtött? Ó, nem. Mindent elvesztett. Hogyan? Nehémiás, gyere, ünnepelj velünk! Látod, én annyi éve szolgállak. Sosem szegtem meg parancsodat. Annyi éven át nekem egy gödrét sem adtál soha, hogy mulathass.